Un sogno che acabó por conseguir encontrar. On your mind, we come for you have a good time. We want you waistline. We want you straight to the line. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you feel alright. I came to rock at this party, 'cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock your body, get straight through the night. Oh, you want this party? Oh, you want it now? Your body, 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 body. Come on over, baby. I wanna show. You make me go crazy. Baby, don't be shy. You better run mine. I'm gonna love you like I do. Kedves iskolába menő és maradó visok, kedves óvónénik, zadusok, tisztelt óvodavezetés, kedves szülők, nagyszülők, tisztelt ünneplők! Pár héttel ezelőtt, amikor Györgyke óvónénik megkért, hogy a szülői munkaközösség és az iskolába menő gyerekek szülei nevében mondjak néhány szót búcsúzóul, kicsit nosztalgikus hangulat fogott el. Én magam is búcsúztam már óvodától, iskolától, jó pár oktatási intézménytől, azonban a saját kisfiam óvodai ballagása teljesen más helyzet. Próbáltam hát előre összeszedni és leírni a gondolataimat arra az esetre, hogy ha a meghatottságtól esetleg nem jutnának eszembe a szavak, vagy nem tudnám elmondani őket. 4 éve riadtan, talán mi szülők jobban féltünk, mint a gyerekeink, és sírva ki megszeppenve lépett először az óvodai csoportszobába. A sokszínes mackó, a kedves játszósarok és az óriási udvar azonban gyorsan feledtette a szülő hiányát, és gyermekeink napról napra önállóbb, ügyesebb, nagyfiúkká és nagylányokká nőttek. Hálásak lehetünk, amiért ilyen nagyszerű környezetben,
ilyen összetartó, példamutató közösségben tölthettük a legmeghatározóbb óvodai éveket. Köszönjük hát a sok közös kirándulás, túrázás, a színházba járás, az uszodai élményeket, a néptáncoktatást, és a lehetőséget, hogy nem csak otthon próbálhatjuk ki a falmászás lehetőségét. Köszönjük, hogy vigyázták és óvták, egyengedték gyermekeink gyakran rögös és akadályokkal teli útját. Hálával tartozunk mindenkinek, a bejáratot vigyázó Hilda nénitől kezdve, drága Jutka nénin át, az összes óvó és dadus néninek, a vezetőségnek, hogy féltett és szeretett csemetéink második otthona voltak, és biztosították számukra az alapokat, hogy értelmes, okos felnőttekké és a társadalom hasznos tagjaivá válhassanak. Kívánom, hogy a szeptemberi iskolakezdés nagyon sok örömet és sikert hozol mindannyiunk számára. Búcsúzóul Várkonyi Katalin Mezei Csokor című versét választottam. Tarkamező virágai, lilák, sárgák, kékek, hadd kötök most belőletek búcsúcsokrot szépet. Búzavirág, pipacs, láncfű, marad még a réten, búcsúzom az óvodától, hadd búcsúzzam szépen. Köszönöm a Köszönöm szépen Fodor Marci anyukájának ezeket a szép szavakat. Mindannyiunk nevében úgy gondolom, hogy tényleg nagyon jól esik a szívünknek. És akkor most már a gyerekeké a szó. Kérem szépen, hogy énekeljük el először közösen az Ispilánk című dalt. Énekeljük akkor közösen, gyerekek. Ispilánk, Ispilánk, Ispilánki rózsa, köszönteni jöttünk, ma van búcsú napja. Ne felejtsd, tulipán, lilium és rózsa, nincs csak azzal olja, ma van búcsú napja. Nagyon ügyesek voltatok, köszönjük szépen Ildikó óvónéninek az irányítást, és most szeretném felkérni az Eszterlánc néptánc csoportunkat. Most először használjuk ezt a nagyon kedves kis elnevezést, ők választották, hogy mutassák be népi táncműsorukat. Épül benne egy cipraház, termesz száz és
pengék körben járja, Lakisza vöske szed a lába. Lobog a rózsa, rezeg a bokra, tavaszi lázban remeg a szoknya. Mikor a pengék körben járja, Lakisza vöske szed a lába. Lobog a rózsa, rezeg a bokra, tavaszi lázban remeg a szoknya. Beültettem kis kertemet a tavasszal, rózsaszeg lilium és rezedággal. Kis nyitok egyenként, el szeretném adni mind, de most mindjárt. Én megveszem virágodat, ha eladod, hazára te magad is nem sokállod. Versenyfutás az ára, együtt fussunk utána, de most mindjárt. Beültettem kis kertemet a tavasszal, rózsaszeg lilium és rezedával. Kis nyitok egyenként, el szeretném adni mind, de most mindjárt. Én megveszem virágodat, ha eladod, hazárját te magad is nem sokalod. Versenyfutás az ára, együtt fussunk utána, de most mindjárt. Tánc, körvénytánc, kikerekítem, bekerekítem, ez a tánc. Hajtánc, tánc, körvénytánc, kikerekítem, bekerekítem, ez a tánc. Ajtóablak nyitva van, bejöhet akárki, és egy nagyot kopatva bejön Jancsi bácsi. Ennyi Jancsi bácsi, maga csúnya bácsi, éjfél után holdvilágnál diót akar lopni. Doki! Fuss el! Gyere, állj vissza gyorsan. Gyere, állj vissza, állj vissza. Ádám, kutya ül a hátán, Ádám, kutya ül a hátán, Éva, vigyen el a héja. Éva, vigyen el a héja. Felkel, szalad az egérke, Felkel, szalad az egérke. Gyurka, kell egy kutya hurka. Gyurka, kell egy kutya hurka. Jánkó, pipa, dohány, zacskó. Jankó, pipa, dohány, zacskó. Jakab, töljön ki a nyakad. Jakab, jöjjön ki a nyakad. Csiga, fejedben a csiga. Csiga, fejedre a csiga. A te fejed akkora, a te fejed akkora, csillárom, csillárom, mint a szőlőbokroska, mint a szőlőbokroska, csillárom, csillárom. A te orrod akkora, a te orrod akkora, csillárom, csillárom. Mint a
mikor takaros, földerdőbe jártam, virágok között. Ott láttam egy kislány, koszorú kötött. Mondtam neki, hogy jöjjön nekem is, adok érte csókot, 25-öt is. Mondtam neki, hogy egyre aranyos, akkor szép a kislány, mikor takaros. Földerdőbe jártam, virágok között. Ott láttam egy örvényt, szalonnát sütött. Mondtam neki, hogy adj egy darabot. Megfordult a szörpe, és mit is mutatott. Mondtam neki, hogy adj egy darabot. Megfordult a szörpe, és mit is mutatott. Vettem szép rózsámat, kötöm bokrétámat, a fejemre fűzöm gyöngyös koszorúmat. Erdő diricet, hallod ettem picike, mondd meg édes nevedet, hogyan hívnak tégedet. Vettem a szép rózsámat, kötöm bokrétámat, a fejemre fűzöm gyöngyös koszorúmat. Erdő diricet, hallod ettem picike, mondd meg édes nevedet, hogyan hívnak tégedet. Lili! Vettem szép rózsámat, kötöm bokrétámat, a fejemre fűzöm gyöngyös koszorúmat. Erdő diricet, hallod ettem picike, mondd meg édes nevedet, hogyan hívnak tégedet. Földerdőbe jártam, virágok között. Ott láttam egy kislány, Maguknak sincs munkát! Tudják, jöjjenek velem, én is munkát megyek éppen keresni. Jaj, de sok a munka! Gyerünk, csikasz! Hajtsd meg őket, gyerünk! Jó helyen járok! Ez a gazduramnak a háza. Én most ide befogok. Aj, ki nem hagy már dolgozni! Hát, hagyjon Isten minden jót, gazdura! Fogadj Isten, fiam! Hát te meg mi árad be erre felé? Én volnék! Munkát keresek! Munka? Ó, itt nagyon sok munka van! Édes fiam! Hát nézd már, mennyi birkám van! A kutyám sem bírja őket terelni! Ez jó sok! Na te legény! Ha munkát keresel, itt megtalálod!
Azért jöttem. Mi mutogatod a zebedet, te Mert legény? üres! Azért jöttem, munkáé, hogy gyűjjön a zseb! Hát az enyém is üres. Na de te legény, ha megdolgozol nálam, megalkuthatunk. Megír! Na eredjél, te hírével őrizd a birkákat. Hűha! Vigyed csikaszt. Ezt is vigye. Gyerünk, csikasz! De vigyázzál ám, te legény, erre a legszebbik a aranyszínűre. Új, de gyönyörű! És hogy milyen gyönyörű! Arany szőre! Na akkor, aranyszőrű báránykánk, indulhatunk! Szóljanak! Gyere! Meghoztam a bárányokat! Itt van az a gyönyörűségesen szép aranyszőr, meg itt a sok a többi! Mintha hallani végetét. Legény, megjöttél? Hát a fülem se jó szemem. Én már szóltam. Még kicsit sem. Meghoztam a bárányt. Megvan-e mindegyik? Meg bizony. Számolja meg! Nehogy azt gondolt, hogy nem számolom. Na, hagyd lássuk. 1, 2, 3, 4, 48, 95, 96, Ide! 99, Ide! meg a 100. az aranyszín. Jóval legény. Szavamnak állok. Miért vállalod el a szolgálatot? Hát, mi vállalja meg? Tengői! Semmit nem! Tudjam, gazdul! Hát ez a gyönyörűséges aranyszőrű bárány! Ő legyen a fizetsége! Nem. Kérjél valami más? Én nem kérek, ehhez ragaszkodom. Így! Hát most már mit csináljak? Hol találok én 7 üres faluba enni jobb juhász legést? Elfogadja? Eljöttök helyette? Hát, de én dolgozni nem szeretek. Valakinek csak muszáj lesz terelgetni ezeket a berbécseket. Na gyere legény, neked adom a birkát, ezt a gyönyörű aranyszőrűt. Hé, csapjunk bele! Aztán vigyázzám rájuk. Vigyázzak én, a báránykám! Indulhatunk! Gyerünk! Na, erre gyerünk! Na már csak nem letelt az esztendő, te legény. De bizony, egy ilyen nagy kerekesztendő letelt, úgyhogy meghoztam a bárányokat és ezt a gyönyörűséget. Látja? Milyen jól felhízlaltam őket? Hát a többi soványa, majd meghíztak, hagyd nézzem őket. Jó kövérek ezek mi. Tudom én a dolgomat! Figyelj, te legény. Szavamat már nem másítom, neked ígértem, neked adom a bárányt. Figyelj is te hírével, de aztán jól vigyázz rám. Én, mint a 2 szememre, úgy vigyázom. Erre te gyönyörű. Ég veled legény.
nyugodtan. Tudod mit? Gyere velem egy. Ide. De hogy valaki ám. Még fújjon. Ki az? Mi van odakint? Isten. Nagyka! Én vagyok szegény legény. Mi áradban szegény legény? Erre a madár se jár. Szólszunk hozzáink, és már bizony rám sem érhetik. Bizony mindjárt itt a Szállás kérnék éjszakára. Befogadsz-e? te legény. Van egy tiszta szobám, ott elalhatsz. A báránykámat, amit itt hagyom, őrizzed át. Én szemed legyen rá. Szép bárányom van, te legény. Pétra, nem látom. Gyere ide hozzám. Megsimogathatom szerintetek? Engedd el a kezem! Mi lesz velem? Itt kell éjszakáznom a bárány mellett. Nem engedi a kezem. Jaj, nekem szegény fejemnek! De rövid volt az éjszaka. Hát indulnom kell tovább. De hol? Nincs. Aranyka! Hát te veled mi történt az éjszaka? Jaj, Te hol járkálsz, nem mondtad, csak megsimogatni akartam a bárányokat, és hozzáragadtam. Ha oda ragadtál? Oda ragadtam. Akkor ott is maradsz? Jaj, Indulhatunk! szegény fejemnek. Gyerünk csak! Gyerünk erre! Fejemnek, Arra! Idejen! Nem szégyelled magad! Nem! Hát világ csúfja vagy! Báránnyal táncolott ennyi szép legény meg itt van! Nem kell lesz majd senkinek! Menj be a dolgodra, mosogassál, takarítsál, mert olyan csuhintok ezzel az ütőlapassal a hátadra! Oda ragadtalak! Jaj! El a lapátot róla! Vegye le! Oda ragad! Hát mi történt? Oda ragad a lapátom, te gyerek, segítsél már rajta! Oda ragad, ott is marad! Indulhatunk bárányra! milyen menet van itt az utcán? Mit látok? Te lány! Te asszony! Mit műveltek itt? Ne csintalankodjatok! Eredjetek a dolgotokra! Mert mindjárt odavágok a botommal! Mi történt? Nem bírom elvenni! Te legény! Segíts nekem! Mi történt? Nem segítek? Oda ragad! Marad! Még ilyen Indulhatunk!
tisztelendő atyám maga is inkább a templom... Én is oda ragadtam. Mi lesz most? Öreganyám! Ezt a széget! Öreganyám, mi lesz most? Oda ragad! Ott is marad! De ha már ott van, akkor hadd kérdezzem már meg. Jóság, a király udvarába. Fia, ne is kérdezz! A király kisasszony napok óta csak zokog. A palotát elöntötte a víz a sok könyvből. Zokog? Zokog bizony, meg sem lehet vigasztalni. Beteg? Akkor én majd meggyógyítom őt! Báránykám, indulhatunk! Meggyógyítjuk azt a királylányt! Vagy te itt a királyi palotában? Járatban, úgy hallottam, hogy ez a gyönyörűséges királylány nagyon nagy beteg. Én meg szeretném gyógyítani. Hát bizonyára találtad, mert olyan beteg, hogy meg sír. Én lennék a legboldogabb, ha valaki meggyógyítaná. Na akkor figyelje csak, király uram, azért tudományomat! Figyelem, gyermekem, figyelem! Na akkor, báránykám, indulhat a tudomány! Jaj, de örülök neki, édes gyermekem! Könnyem is kicsordult a sok nevetésről. Mondani királyomnak, meggyógyítom, hiszem lánya! Na fiam, én meg állom a szavamat, neked adom az én leányomat, meg a fele királyságomat. Ásó papa válasszon el benneteket, gyermekeim! Kezdődjék a lakodalom! veszünk, ne görbüljön szája senkinek sírásra, búcsúzzunk tőletek a viszontlátásra.
Nagyon ügyes. 3 egész napon át bújtam erdőt, vadon át, bombamezőt, sziklatetőt bejártam. 3 egész napon át forragtam egy furuját, vadrózsából tündérsípot csináltam. Búcsúzó holszaporán megfújom a furuján, elmegyek én árkombokról sövényen. Árkon át és bokron át elhagyom az óvodát, tanulok az iskolában serényen. És most elmondjuk a Donászi Magda Óvodától iskoláig című verset. Egyszer régen édesanyám megfogta a kezemet, kicsit féltem, amikor az óvodába vezetett. Csodálkoztam, mennyi játék, mennyi asztal, mennyi szék. Gyorsan telt el a legelső nap, gyorsan futott el az év. 4 év telt el, 4-szer láttuk az óvoda ablakát, hogy földlombok integetnek, és száraz ág van a fán. Közben aztán úgy megnőttünk, hogy az ágyam kicsi már, holnap Vesesarok helyett az iskola padja. És most pedig az AAA dal énekel. Ma van búcsúzás napja, azért járunk sereggel, hogy tréfáljunk kedvünket. Ma van búcsúzás napja, BBB, iskolában megyünk szüleink örömére, tanítónknak kedvére. BBB, iskolában megyünk CCC, előbb mondjuk ABC, azután lesz nagy lecke, ha érünk nehezére. CCC, előbb mondjuk ABC. És most pedig közösen énekeljük el a kedves óvodánkat. Kedves óvodám, sok szép nap után, itt a búcsúnak indul a csapat. Nem vár ide már, játék, mese vár, tollam, ceruzán, kísér ezután. Köszönjük szépen, foglaljatok helyet, és most engedjétek meg nekem, hogy egy szálvirággal megköszönjem szüleiteknek, elsősorban is a szülői munkaközösség tagjainak, illetve azoknak a kedves szülőknek, akik végig kiemelt figyelmet fordítottak arra, hogy itt nálunk minden program, minden kiemelt cél megvalósulhasson, és szeretnénk egy szálvirággal, úgyhogy kérem szépen, aki a nevét hallja, fáradjon ide hozzám. Rákosné Balla Renáta, a Lila Maci csoportból. Svec Mónika, Rózsaszín Maci csoportból. Törökné Csarkó Katalin, a Sárga Maci csoportból. Dr. Fodor Enikő és Bartáné Pap Katalin, a Kék Maci csoportból.
Hajdú Anita és Vidáni Godó Andrea a Kőszigmati csoportból. A Barackmati csoportból Cseszkóné Kőműves Ágnes, kérném szépen. Köszönöm, minden jót. Fehérmati csoportból Seregi Alidát és Németh Lászlót várom ide egy köszönettel. Bordómati csoportból Sirkóné Racs Lujza, Bajusz Klaudia, Pimpér Andrásné és Berindán Ivet anyukákat várom. Itt van Marika, itt jön. Pirosmatiból Molnár Judit, Nádasdiné Hajdú Gabriella és Kazinciné Gendács Henriettát várom szeretettel. És a Sötétkék Maciból Nagyné Balogh Dóri, Almazöld Maci csoportból Perce Viktóriát, és akkor várom még ide szeretettel Forgács Gabriella anyukát, és Párkóné Mariannát is kérném szépen. Hogy elmentek átöltözni a kislányok. Megtaláljuk. Egészre várni. Köszönöm szépen, nagyon hálásak vagyunk, és természetesen minden kedves szülőnek nem tudunk most virágot adni, de én úgy gondolom, hogy mindenkinek, aki megbízott bennünk, és ide hozta a kisgyermekét a Mackóvárogodába, mindenkinek járna köszönetünk eléül egy virág, és nagyon-nagyon sok örömet kívánok a gyerekekben. És most a gyerekeket is szeretnénk megajándékozni. Kérem szépen az óvónéniket, hogy minden búcsúzó nagycsoportosnak az óvoda ajándékát legyetek szívesek odaadni, és sok szeretettel fogadjátok tőlünk.
Ezennel ünnepi műsorunk véget ért. Engedjék meg, hogy első körben külön köszönjem a vendégek fegyelmezettségét, mert úgy gondolom, hogy nagyban hozzájárultak ahhoz, hogy ez a kis ünnepség ilyen meghittté váljon. Köszönöm a gyerekeknek a kedves kis köszöntőket, műsort, köszönöm kollégáimnak, óvónéniknek és minden óvodai dolgozónak azt, hogy ilyen színvonalasan meg tudtuk valósítani. Annyit még szeretnék információként elmondani, hogy délután várunk minden búcsúzó nagycsoportost az óvoda udvarán egy közös nyársalásra, az emlékező fánk elültetésére és együtt töltött kellemes percekre. Kérem szépen, hogy ugyanilyen fegyelmezetten igyekezzünk meg besétálni az óvodába, a gyerekek most elköszönnek a kis társaiktól benne a csoportban, illetve ünnepi ebédre hívjuk meg őket. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy elfogadták meghívásunkat, részt vettek ezen a ünnepi megemlékező kis műsorunkon. Mindenkinek nagyon szép napot kívánok! Esetleg a szülőktől elbúcsúzunk, délután megvárjuk vissza, de mi megyünk most csoport és Teljes, jó. Mit? Robotok. Nem,
Ne siessetek annyira. Nem bírnak olyan gyorsan menni. Szabad lesz egy picit, bocsánat. Ez nagyon szép volt. Amikor Kishási Annak hozta iskolában a Márátos iskolában, én is ugyanilyen tettem neki. Én nagyon szóltam. De egy kicsit ezt